Kuala Lumpur lenne Ázsia legkirályabb nagyvárosa? Szóval hát Kuala Lumpur, Malajzia fővárosa. Lakossága olyan 7,25 millió fő, amiből összesen csak 45% maláj, 43% kínai, 10% indiai és a maradék. Szóval itt kezdünk a kínai negyedbe, ami amúgy nem szuper érdekes, ne úgy képzeljétek el, mint egy ilyen filmekbeli kínai negyedet. Itt igazából a fele kb. Indiai járus, ugyanazt a táskát, órát és ruhákat árulja mindenki, és gyakorlatilag 3-ból 2 eléd lép, és mindenáron el akar neked adni valamit. Úgyhogy ha amúgy olcsón akarsz vásárolni, mindenképpen gyere ide, jó a kaja, mi is ezért jöttünk ide, ami amúgy egy szégyen, mert eljöttünk a Malajziába, Kuala Lumpurba egy indiai, nem, kínai negyedbe. Szóval eljöttünk Malajziába, Kuala Lumpurba egy kínai negyedbe indiai kaját enni. Most pedig beugrunk egy Central Market nevű helyre, ami nincs messze a kínai negyedtől. Ez már egy sokkal érdekesebb market, mint az előző, mert nem ugyanazokat a kínai bóvli cuccokat tudod megvenni gyakorlatilag, mint egész Ázsiában bárhol, hanem kézikészítésű egyedi dolgokat, amiket máshol nem látsz. Úgyhogy ha valami egyedi dologra vágysz, egy szuvenírre, vagy egy ruhadarabra, egy kendőre, akkor mindenképpen ide gyere. Erről a Central Marketről még annyit, hogy a környezetében van egy csomó múzeum, ebből jó pár ingyenes is van, amit hogyha gondoljátok, látogassatok meg. Mi ezt most kihagyjuk az idő rövidsége miatt, és inkább elmegyünk, megnézzünk egy kertet, aminek az a neve, hogy... Eco Park, ha jól emlékszem, ez egy teljesen ingyenes hely, és egy erdőben mész a felhőkarcolók között gyakorlatilag, egy ilyen függőhidakból épített kis sétányon. Ez a világon a 7. leglátogatottabb hely a turisták által. Itt volt nagyon sokáig a világ legmagasabb tornya, illetve tornyai egy ikertorony, a Petronas Towers, ami még a mai napig is a legmagasabb az ikertornyokat tekintve, de erről majd később egy kicsit többet beszélünk. Továbbá a világ 10 leglátogatottabb... Nem. A világ 10 legnagyobb bevásárlóközpontjából 3 itt található a belvárosban. Az árak tekintetében is szuperhelynek mondható szerintem Kuala Lumpur. A helyi fizetőeszköz a ringgit, egy ringgit a mai árfolyamon számolva 65 forint, és 8-10 ringgitből jól laksz, hogyha egy ilyen utcai kajádánál kajálsz, ami 5-600-700 forintról beszélünk.
Szóval hát itt vagyunk az abszolút belvárosban, ami legalább akkora, mint egy közepes méretű magyar város, úgyhogy viszonylag nem nehéz bekerülni a belvárosba. Mindenütt felhőkarcolók vannak, és újabbnál újabb épületek, új építkezések, és elképesztő, hogyha nem nézzük az benlévő embereket, nem nézzük azt, hogy nem sárga a taxi, akkor azt mondanám, hogy úristen, New Yorkban vagyok. Úgyhogy lehet, hogy ennek az epizódnak azt a címet fogom adni, hogy Kuala Lumpur, Dél-Kelet-Ázsia, New Yorkja. Mert elképesztően modern, gyönyörű, szép és nagyon rendezett. Amit érdemes tudni az épületről mögöttem, hogy a Petronas Towers jelen pillanatban a világ legmagasabb ikertornya, és innentől kezdve az információimban nem vagyok halálbiztos, mert nincs internetem, illetve a hotelemben lévő internet az fenomenálisan rossz. Úgyhogy nagyjából amire emlékszem, azt elmondom, és elképzelhető, hogy ide kiírok egy-két dolgot, ami nem így van, esetleg később utána tudtam nézni. Szóval, ha jól tudom, ez az épület most ugyan a legmagasabb ikertorony a világon, de valaha, pár évvel ezelőtt még ez maga volt a legmagasabb épület is egyben, amíg meg nem épült talán a Khalifa, az Egyesült Arab Emirátusokban, és ugye az átvette a helyét. Továbbá egy érdekes információ, nem tudom, hogy ez tényleg így történt-e, mert az előző részben, amikor mentünk a Batu Cavehez, akkor egy vonatos, buszos úton jutottunk el a célhoz, és a szabad hely ez csak egy indiai hölgy mellett volt, aki nagyon kedves és barátságos volt, és elkezdtünk beszélgetni. És ő mesélt nekem egy kicsit így a városról, meg az ő életéről, történetéről, és mesélt nekem egy kicsit erről az ikertoronyról is. Amiről azt kell tudni, hogy ami nem szokványos, úgy tűnik itt Ázsiában sem, meg nem szokványos nálunk Európában sem, hogy ez az építkezés nem csak hogy időre elkészült, de idő előtt megépült a torony, a beígért idő előtt, ami úgy volt lehetséges, hogy a torony egyik felét és a torony másik felét két konkurens nagy építő cég kezdte el építeni, illetve nyerte meg a pályázatot. És ezek folyamatosan versengtek. És a nagy versengés közepette, hogy az épület előbb felépült, mint kellett volna. Közben elkezdett szakadni az eső, úgyhogy visszaszaladunk az épületbe. Mindenkinek nagyon köszönöm, aki eddig végignézte ezt az adást. Hamarosan Bangkokba utazunk, kövessetek ott is, és iratkozzatok fel a csatornára, hogyha ezt még nem tettétek meg. A végére még hagyok egy slideshow-t, mert hogy ez a hely gyönyörű éjszaka, de azt videózni nem igazán lehet, úgyhogy egy pár fotóval búcsúzok a végén. Sziasztok!